38 mérkőzést vívott, 21 győztesen. Kétszer is megverte Ernesto Hustot, a korábbi K1-es világbajnokot, tehát tényleg komolyan kell venni. In the blue corner, Bob the Beast Sapp. Nincsenek menetek, tehát nincs időkorlátozás, lehet használni a térd mellett a könyököt is. Tehát majdhogy nem egy igazi ketrecharcot látunk majd. Kunkli Tivadar pedig egy igazi élő legenda. 390 meccséből csak egyet veszített el Kató Mihályjal szemben. 390 mérkőzést vívott eddig, 389 egy győztesen, még kimondani is válaszol. És bevállalta ezt a meccset. Tehát Magyarországon egy kezünkön meg tudnánk számolni, hogy hány 70 kilós honfitársunk vállalta volna ezt be. Nem kéne még egy kezet sem. Kunkli, aki egy nagyon jó kötésű 70 kilós thai-boxos, de hát a másik oldalon egy igazi hegyomlás. Egy hústorony, aki nem igazán képzett, de hát azért sok minden ragadt Bob Sappre az elmúlt években. Tud ő rugni, tud ő ütni. Bízunk benne, hogy a Tivadar kifárasztja az első egy-két-három percben, ha nem kap egy nagy ütést vagy rugást, akkor Tivadar is meg fogja verni. Hogy az első 2-3 perc a kritikus, ezt kell valahogy átvészelni, nem fog eltáncolni, nem fog elfutkározni Bob Sapp elől, és ha az óriás kezd fáradni, akkor jöhet ő. Érdekes meccs lesz. Hát az biztos. Én azt gondolom, évek óta nem vártak ilyen mérkőzést. Ekkora csinnadrattával, mint ez. Na jön tehát Bob Sapp és Kunkli Tivadar egy K1 mérkőzésen. Sapp azonnal ráveti magát a magyarra. Ugye azt mondta, hogy elfogyasztja, hiszen bolond Kunkli bevállalta ezt a meccset, mert idősebb is, és 100 kilóval könnyebb. Igen, és Tivadar már csinál is, amit mondott. Csimpaszolja a Bob Sappre. A Bob Sappre tartani kell Tivadart, és ettől fárad, és mindenki tudja, hogy a Bob Sappnak nem sokáig bír. Ez nem rossz. Ez jó ez a taktika. Tivadar meg fogja verni, hogy ha így marad pár perc múlva, a Bob Sapp nem fog levegőt kapni, és a Tivadar azt csinál, amit akar. Egészen hihetetlen képeket látunk. Ott van egy térd. És lenn van Bob Sapp. Lenn van a padlón. Mi történt vele? Elküldik Kunklit a semlegesbe, csak úgy lehetne számolni. Rázza a fejét. Rosszul esett? Megrándult valamiért? Rosszul esett, neki biztos. És bedobtak valamit, megdobják a bírót, hát ezt nem kellett volna. És a sarokba küldik, mi van? Ezt nem hiszem el. Döbben csend az arcokon. Mehet tovább. Mehet tovább. Ezt nem értettem, mi történt. Mögöttem megőrülnek, főleg a hölgyek is, és megint nem van. A földharc nincs, ne felejtsük el, tehát ha föltápászkodik az amerikai, akkor folytatódik mi történt vele. Ezt a 170 kilót mozgatni is nagyon nehéz. Ott van a könyökös. Jaj, vigyázni! Vigyázz! Tivadar. Kiesnek a ringből, hihetetlen! A bírót is elküldjön, a Bob Sapp megőrült. Én azt gondolom, hogy teljesen elveszítette a célnát. Itt a háttérben a nézők is majdnem összeverekednek. Nehogy botrány legyen. Nehogy botrány legyen. Csak nem lesz belőle. Tivadar nagyon jól csinálja, nagyon jól csinálja, amit csak kész. Vége! Akkor egy könyökös. Ezt vártuk. Vége, lekönyökölte, vége. Vége, Bob Sappnek vége van. Ennyi volt. A bestia lefeküdt. Tivadar megcsinálta. Nem fog fölkelni. Véget ért a mérkőzés. Kunkli Tivadar megverte a 100 kilóval nehezebb Bob Sappet. A csoda realitás. Hát erre nem tudok mit mondani. Tivadar nagyon-nagyon jó, nagyon ügyes, azt csinált, amit mondott, de a Bob Sappet most egy kicsit talán csalódtam. Mindenki tudta, hogy ez egy rövid és megrázó dráma lesz. Hát vagy így, vagy úgy. Tehát valakinek itt a padlón kellett végeznie. Bob Sapptől kérdezik meg, hogy akkor most mi van. Bob Sapp nem akar felállni. Kár lenne már a fel, mert nehéz nem levin a ringből. 170 kilót nehéz cipelni. Ez egy sporttörténelmi mérkőzés mindenféleképpen.
tudtuk, hogy show lesz. Sokan csóválták a fejüket, Azért hitetlenkedtek, bíztunk benne, hogy tovább tart. hogy egy ilyen párosítást eleve őrültség összehozni ekkora súlykülönbséggel. Tivadar nagyon okos. Kunkli megcsinálta. Ő bízott benne, hogy ha más nem, kifárasztja az ellenfelét. De nem kell kifárasztani. Hát ilyen különbsége nagyon volt más küzdősportban szerintem. Olyan volt, hogy például a taiföldi Connor Singh neki ment egy 50 kilóval nehezebb. Igen, 100 kilós embereket, 70-75 kilósan megvert 100-110 kilós embereket. 70. Józsi, 100? Na nézzük a lassítást. Mi történhetett az óriással? Egy könyökös. Ott van egy könyökös, Aha. ami után kifeküdt. Köszönöm, hogy eljöttetek. Megtiszteltetek És a vele. Bobszep nem bír felállni. Közben a behamó üdött, Állítják talpra, hát ez majdnem egy garu kell. és nagyon örültem, hogy az enyémmel vert együtt.